Eszternapjai sorozat part 17. Ja, jó reggelt. Fel kéne öltöznöm. Így. És bepakolni. Hát ez most nem kell. Ezt vegyem. Jó. Így is még túltartom. Ó, jó reggelt. Jó reggelt. Na, mi a baj? Semmi. Oké. Na, öltözz át és menjünk. Jó, de... Várj meg a sulinál. Miért? Csak. Oké. Majdnem lelepleztem. Ma oda fogom neki adni a VIP jegyünket. Menni fogunk. Koncertre is rengeteg jegyem van. De ebből csak amúgy pár kell. Jaj. Szóval, majdnem lebuktam. Mindegy. Ezt nehéz lesz kimagyarázni. Szerintem becsukom a szekrényemet, mert gyanakodni fog. Jó. Na, itt vagyok. Furán viselkedsz ma. Nem, mindegy. Úgyis csöngetnek. Na, szóval ma érkezett egy új osztálytársatok, fel is írom ide a nevét. A neve nem más, mint Lina. Vagy Linda? Linda volt. Fogadjátok szeretettel. Sziasztok! Na. Úristen, nekem már most nem szimpatikus. Nekem se. Szóval, te barna hajú szemüveges. Most a te helyedet fogom elfoglalni. Az enyémet? Igen. Szóval menj onnan. Nem. Na jó, Linda, összör is másnak a helyét nem veheted el. És kollégiumban fogsz lakni. Vagy nem biztos, kollégiumban csak a jó tanulók járhatnak. Mindegy. Akkor álljál. Mindegy, most menjetek vissza a kollégiumotokba, mert ma ilyen extra nap van, hogy bármit lehet csinálni, csak be akartam mutatni őt. Oké, menjünk. Várj egy percet, hogy is hívnak Eszti, vagy Eszter. Jó, majd várj meg. Oké. Szóval, ide figyelj. A kollégiumban én fogom kapni a legjobb szobát. És nem te. Oké? Nem, és ezt nem te döntöd el. És
hagyd már engem békén. Itt is vagyunk. Szóval el akartam mondani, vagyis hát tényleg amúgy mit titkolsz előlem? Semmit, menjünk el sétálni a parkba. Ó, ez jó ötlet. Oké. Csak csukd be, kérlek az ajtót majd. Mindegy, menjünk. Oké. Ezt a zsebébe elteszi. Tokadórás pólók, bögrék, telefontokok, link a leírásban. Megmutatom. Itt szoktam játszani. Hát, oké. Most ilyenkor amúgy sem szokott sok ember lenni. Ja, itt szokott ilyen élőadás. Erre vannak mezek, öltözők. Na, menjünk fel. Most igazából csak gyakorolnak, szóval üljünk be valahova. Szóval meg akartalak kérdezni, igen, hogy esetleg van kedved eljönni ma a koncertre? Milyen koncertre? Mi? Neked van VIP jegyed? Igen, 6 darab van, de abból elég csak 2. Persze. És ez mi? Ja, igen. Ez is az. De az innen sok idő. Ez repülős táv, vagy hát ilyen. Nem, igazából nincs messze. Ja, tényleg, most is feltettem, hogy hol lesz. Persze. Viszont akkor menjünk, készülődjünk. Jó, menjünk akkor. Csak várjál. Várja. Szóval a Linda megfenyegetett engem, hogy ő kapja a legjobb szobát, kollégiumot, és meg nem is értettem, hogy miről beszél. Ja, hogy mi az, hogy legjobb, tehát ilyen nincs, mindenki úgy díszíti fel, ahogy akarja. És akkor, hát, ja, ez így ilyen fura volt, és hát félek, hogy ki fog túrni a helyéről, vagy hát nem tudom, nagyon furán viselkedett. Ó, hát nem tudom, nekem ez nem szimpatikus, ez az ember, de hidd el, nem tud kitúrni, mivel nevünk van rajta, hogy ki hol alszik, szóval, ja, na gyere. Itt is vagyunk. Oké, várj, akkor bemutatom a jegyeinket. Itt van. Oké. És a második pedig itt. Jó. Akkor hol is van a VIP? Hát ez is ott, és utána mindegy, nézzetek körül, ti megnézhettek bármit. Wow, itt ez a híres minkes. Várj, azt hiszem jön. Hát nem tudom, mindegy. Ezeken amúgy, ezekben mi van? Mindegy, menjünk tovább.
Ja igen, és itt lehet aludni. Mi itt fogunk aludni? Nem hiszem. Várjál már, milyen menő ruhák vannak. Szerintem én átöltözök ebbe. Most sokkal jobb. Imádom. Na, és így. Ezeket szerintem tegyük el. Na mindegy, menjünk tovább. Kaja. Ó, itt lehet képet csinálni. Csinálj képet. Ó, az tök jó kép lett. Még úgyis sok időnk van, de attól még mehetünk. Na, itt is vagyunk. Igen, ez itt a kicsi izé. Hát nekünk ilyen nem kell. Ó, az emberek már itt vannak. Ó, itt a híres sminkes. Ó, ti VIP-sek vagytok. Mindjárt kezdődik amúgy, szerintem. Na, és fel is állnak, ő pedig lemegy. Na, és mindenki itt bulizik. És akkor. Szóval van 2 ruhánk. És hát az, aki legjobban, tehát valamelyik ember ezt meg fogja most kapni. Aki a legszimpatikusabb. Na mindegy, ki is legyen az. Ó, szerintem az a lány. Ó, aki ilyen fehér ruhában van, az jöjjön fel. Én. Igen, ezeket neked adjuk. Köszönöm. Most buliznak még tovább. Na, menjünk a VIP-ra. Itt, ajaj. Nem hoztunk fürdőruhát. Mindegy, akkor csak ülj fel ide. És akkor elúsztat. Jaj, mindegy. Ups. Hát ezt imádtam. Nagyon jó volt. Lehet felpróbálom majd. Szerintem menjünk vissza. Már még holnap is nagy nap lesz, és hát remélem, hogy Linda még nem tette tönkre a kollégiumot, de majd ott meglátjuk.
Talán nem, de talán igen. Na mindegy, menjünk vissza. Na srácok, ennyi is lett volna ez a videó. Tetszett, lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Sziasztok!